Megtanultuk, hogy amit nem őriznek szemmel és szívvel, azt az idő lassan visszaveszi. Az Örökségünk ma sorozattal megállunk egy pillanatra a rohanó világban, hogy mai eszközeinkkel adjunk örök életet apáink hagyatékának. Történetek ezek, amelyek ma még csak képek, de az évek múlásával válnak majd kőbevésett emlékezetté. A láthatatlan fonál. Néha meg kell állnunk, hogy meghalljuk a csendet a város zajában, vagy észrevegyük a fényt, ahogy egy repedezett öreg falon megpihen. Gyakran sietünk, elmegyünk a múltunk mellett, mintha csak díszlet lenne a rohanó életünkhöz. Pedig az örökségünk nem a múzeumok poros vitrínjeiben lakik igazán, hanem itt, velünk, az utcákon, a mozdulatainkban és a tekintetünkben. Nézz rá arra az épületre a sarkon. Látod a faragott ablakkeretet? Valaki egyszer, évtizedekkel ezelőtt hittel és alázattal alkotta meg, hogy nekünk otthont, a városnak pedig arcot adjon. Ma talán észre sem veszed, ahogy elhaladsz mellette a telefonodat nézve, pedig az a kő őrzi a kezenyomát, a gondolatait, a korát. Az örökségünk nem teher, amit cipelnünk kell, hanem egy iránytű. Olyan, mint egy láthatatlan fonál, ami összeköt minket azokkal, akik előttünk jártak. Ők álmodták meg azokat az utakat, amiken ma járunk. Ők ültették a fákat, amiknek az árnyékában megpihenünk. És ők hagyták ránk a történeteiket, amikből ma is erőt meríthetünk. De a hagyaték törékeny. Ha elfelejtjük gondozni, ha nem figyelünk rá, elenyészik. Nem elég megőrizni a régi tárgyakat, élettel kell megtöltenünk őket. A mi feladatunk, hogy tovább vigyük azt a szellemiséget, azt a tudást és azt az értéket, amit kaptunk. Mert mi magunk vagyunk a híd a múlt és a jövő között. Ha ma hazafelé mész, lassíts le egy pillanatra. Nézz fel a homlokzatokra, fedezd fel a régi kapualjak titkait, hallgasd meg az idősek szavát, amiben még ott lüktet a régi világ bölcsessége. Vedd észre azt, ami mellett eddig elmentél. Mert amint megismered, amint elkezded szeretni és tisztelni, onnantól kezdve már a tiéd is. Gondolj a kezekre. Azokra a kérges, fáradt kezekre, amik évszázadokon át formálták ezt a tájat. Ők nem történelmet akartak írni, csak tisztességgel elvégezni a dolgukat. Beletették a szívüket a vályogba, a fába, a kovácsolt vasba. Ma, amikor mindent a gyorsaság és a lecserélhetőség ural, ezek a régi részletek a tartósságról mesélnek. Arról, hogy létezik valami, ami túlmutat az egyszerhasználatos világunkon. Vajon mi? Mit hagyunk hátra? Ha 100 év múlva valaki végig sétál ezeken az utcákon, megérzi-e majd a mi új lenyomatunkat a városon? Meglátja-e a mi döntéseinkben azt a fajta alázatot, amivel elődeink építkeztek? Az örökség fenntartása ugyanis felelősség is. Döntés arról, hogy mit tartunk érdemesnek a jövőre. Az idő nem csupán homokszem, ami kifolyik az ujjaink közül. Az idő rétegekből áll, melyek észrevétlenül rakódnak egymásra, mint a falakon a mész. Mi magunk is egy ilyen réteg vagyunk. Ma még mi fűzzük tovább a láthatatlan fonalat. A mi mozdulataink töltik meg élettel a tereket. De holnapra a mi döntéseink válnak majd azzá a csendes iránytűvé, amit az utánunk jövők keresnek. Ne féljünk az idő múlásától. Az őszhajszálak, a megrepett aszfalt vagy a patinás réz nem a végjelei,
hanem a tanúságtételéi. Azt hirdetik, hogy voltunk, tettünk, szerettünk. Legyünk mi a híd, amin az emlékezet átkelhet a holnapba. Mert amíg van, aki emlékezzen, addig a láthatatlan fonál sosem szakad el. Csak újabb csomót köt rá a sors, amit már a mi kezeink formálnak. Az örökségünk fenntartása nem csupán kötelesség, ez a hálánk jele. Mert csak akkor tudhatjuk igazán, hová tartunk, ha tudjuk és becsüljük azt a földet, amin állunk, és azokat az értékeket, amikből a jelenünk épült. Gondozzuk, szeressük, adjuk tovább, hogy utánunk is maradjon valami, ami mellett nem lehet majd észrevétlenül elmenni.